Én félelmemben léptem be a seregbe, mert sajna tévedésből rámentem a nejedre. És most ejtőzzünk meg, ernyőzzünk a föld fölött. Légió, ami jó, nem is kell már ennél több. A hegyekbe föl, a kommandó jön. A hegyekbe föl. Bal, jobb, ennyi az egész. Menetel a dzsungelharcos, nem kell ide ész. Hasra vágom magamat, vagy szétlövik az agyamat kiként. És közben az őrmester csak szogat itt az az egy bibi. Ez már nem Lili, szöges drót alatt nehéz átújni. Tudom ez a megoldás. Jobb ez nekem, mint a pitófálógás. Eltávra, ha elmennék, én jó pár lufnyát fel